Bemutatkozik a VacuStar Dream, a kardioinnováció új generációja, amelyet a világ legexkluzívabb wellness környezetei számára terveztek. A VacuStar több mint egy futópad. Ez egy fejlett testkontúrozó és regeneráló kapszula, amely a precíziós mérnöki munkát terápiás technológiával ötvözi. Vákuumos ellenállás, infravörös energia és kollagén fényterápia dolgozik együtt a látható eredményekért. A zsír csökkenése, a vérkeringés javulása, valamint egészségesebb, ragyogóbb bőrfelület. A célzott vákuum aktiválja az alsótest keringését, serkenti az anyagcserét és kezeli a makacs területeket. A terápiás infravörös hő elősegíti a méregtelenítést, a nyirokkeringést és a gyorsabb izom helyreállást egy kényelmes, kíméletes foglalkozás alatt. A kollagén fényterápia serkenti a regenerációt, javítja a bőr rugalmasságát. Az opcionális krioterápia fokozza a regenerációt és csökkenti a gyulladást. Opcionális oxigéninfúzió és ózonterápia támogatja a sejtek vitalitását. A VacuStar luxus fitness termek, orvosi szalonok, rehabilitációs központok és prémium wellness terek számára készült. A zárt kapszula kialakítása biztosítja a privát szférát, a kényelmet és a teljesen magával ragadó wellness élményt. Gyorsabb zsírégetés, javult keringés, simább bőr, gyorsabb regeneráció. Többet kínáljon vendégeinek, mint csupán testmozgást. Kínáljon átalakulást. VacuStar Dream újra definiálja a kardiót és a wellness-t.